Összesen 9-en vagyunk, 6 gyerek és 3 felnőtt. Mondom, egyik állomásból a másikra mentünk. Hol megaludtuk, hol elküldtek minket. Ugyanúgy, mint itt, el kell menni, megint tovább. És van egy kis baba, egy fél éves, és azt is ugyanúgy cipelkedünk, mindenfele már beteg a gyermek. A többiek, itt jön az iskola, iskolába kell őket küldeni, jön a hidegek, nem kívánom ezt senkinek, még egy állatnak se. Ezeknek az embereknek van menedékes státuszuk, tehát Magyarország ezeket az embereket befogadta, és azt mondta, hogy menedékkel látom el őket, de ezt a feladatát csak részben teljesíti, mert ezzel a törvénnyel a lakhatásukat nem biztosítja, viszont maradhatnak Magyarországon, de hajléktalanként. Most azt csináljuk, hogy körbe megyünk itt hátul. Láttam egy ilyen sarkot, ahol sötét van, és nincs olyan hangzavar, és megnézzétek, hogy az a legjobb hely, ahol tudtok aludni, vagy megyünk egy kört, itt vannak padok, ahol esetleg még le tudtok ülni, hogy addig, ameddig kinyit újból ez a hely, akkor meg tudjatok egy picit pihenni. Úgyhogy menjünk. Kijöttünk a háborútól, mindenki féltette a gyerekét, a párját, hogy el ne vigyék katonának, hazautától itt vagyunk. Meg nem volt ilyen helyzetünk, hogy az utcán legyünk. Ez most jött be. Be van kapcsolva a telefon. Jó éjszakát, ahogy tudtok pihenni. Sziasztok, viszontlátásra, jövök reggel. Próbáljanak meg aludni.